egészségesen nyers salátákkal táplálkozott valószínűleg, de tudni kellett, hogy mikor gyűjthet élelmiszert és mennyit gyűjtsön, hogy a csoport, a törzs fönnmaradjon. Az állatővi jegyek, nevei, csillagképek. Miről is van szó, hogyan alakult ez? Természetes, hogy nem véletlenül alakultak ki ezek a csillagképek. Először is vegyük tudomásul, hogy az égboltot ahhoz ki kellett szövekelni, ki kellett jelölni, mint egy kilométerkövekként használva a csillagokat, hogy mikor, hol jár a nap, illetve a hold, és abból lehessen következtetni, hogy hogyan közeledik az egyik, és hogyan múlik a másik évszak. Ezeket azután el kellett népszerű néven nevezni, hogy bárki megértse, hogy mondjuk a nap a Skorpió jegyében jár. Abban a képben, amit a Skorpióra emlékeztető módon rajzolnak a csillagok. Kezdetben ez bizonyára így működött, és a csillagképek nevei egészen mások ma már, mint évezredekkel ezelőtt. A csillagképekben, ahogyan halad a nap és a hold, azt is megfigyelte az ember, hogy az emberek nem mindegy, melyik időszakban születnek. Tehát a megfigyelés nem csak azon alapult, hogy milyen alakzatokat képzelhetünk bele az egyes csillagjegyekben, hanem hogy milyen jellegű ember születik abban az időszakban. Arra akarok rávilágítani, hogy nem csak a láthatóság, a látvány befolyásolta már a kezdetekben sem az embert a csillagképek elnevezésénél, hanem az is, hogy milyen a világ, amikor ott jár a nap, és milyen temperamentumú emberek születnek ezekben az időkben. Ami azt illeti, természetesen, már említettem, hogy a korábbi csillagképek elnevezései másként alakultak. Itt van például egy ősi babiloni állatőv, vagy nem is állatövnek nevezném, de minden esetre égbolt, illetve horoszkóp ábrázolás, ahol jól felismerhetjük például a halak, a nyilas, a vízöntő csillagképét, de látunk itt disznót is, és olyan idegen képeket, amik ma már nem ismertek, amiket ma már nem veszünk figyelembe, másképpen hívunk. Átrendeztük az égboltot, mint ahogyan ez nagyon sokszor megtörtént az idők folyamán, és bizonyára néhány 10, inkább 100 vagy 1000 év múlva ismét meg fog történni. Ha már a mitológiáknál tartunk, kevesen tudják, hogy például a Szfinx, és éppen ez az ősi babiloni Szfinx, minden szfinxek elődje valójában egyesíti magában az úgynevezett 4 szilárd jegyet, az állatőv 4 fontos pontját, mégpedig, ha megnézzük, ember feje van, a vízöntőt szokták emberként ábrázolni, emberi csillagképként, oroszlán teste van, éppen a szemben lévő jegy, ami az erőt sugározza. Madár szárnyai a Skorpió szilárd jegyét hívták hajdan sasnak. Valaha az volt a sas csillagképe. És mi más lábakon állhatna, mint a szilárd, földies bika jegyet szimbolizáló bika lábakon. Minden szfinx, amely szárnyas, emberarcú, magán viseli valójában ennek a 4 állatővi jegynek a formáját, az alakját, mondhatnám szinte az ember lényegét. Például a Danderai zodiákuson nagyon jól látható az általunk megszokottól meglehetősen eltérő világkép, mondhatnám horoszkóp, csillagkép ábrázolás. Nagyon érdekes, hogy a 4 szilárd oszlop, az imént említett 4 szilárdjegy, itt is megjelenik, de megjelenik 4 bejárat, 4 kijárat, tehát ez egy világképet közvetít, más gondolkodási mód szerint, más nyelven, mint amit mi használunk. Ma már mindent másképp nevezünk, mint néhány évszázaddal ezelőtt, és ez így természetes, alakul, fejlődik a gondolkodásunk, ezáltal a beszédünk, a világlátásunk is.
A kínai állatöv például ugyancsak sok tekintetben hasonlít a mi állatövünkre. Itt is 12 jegy van, de a 12 jegy neve egészen más. Nagyon hibás nézet például a kínai állatövből a ló csillagképét azonosítani a mi általunk ismert nyilas csillagképpel, mert hogy időben egészen máskor van a ló hónapja vagy évszaka a kínai naptár szerint, mint az általunk ismert egyiptomi gyökerű asztrológiai felfogás szerint. A kínai állatöv mellett még vethetünk egy pillantást egy azték-maja naptárkőre, ami ugyanúgy az ottani állatövi jegyeket tünteti föl, naptár természetesen, nem horoszkóp. Nagyon érdekes, hogy ott például 20 állatövi jegy van, amelyek 13 naponként váltják egymást, tehát a csillagászati asztrológiai év 260 napos volt, a polgári év 360 napos. Ott is találunk olyan érdekes, szokatlan állatövi jegye elnevezésekkel, mint sás, szárazfű, halálfej, vagy ház, szél. Ezek számunkra ismeretlenek, és mint mondtam, ebből 20 jelenik meg, tehát egészen más. Azért